Szóval, szevasztok srácok, üdvözlök minden kedves nézőt eme csodás videóban. Itt vagyunk a Kanadában készült vlog 4. részével, vagy mondhatjuk úgy is, hogy a befejező részével, mert most már vége van, tehát megyünk haza. Na de még kérdezhetitek jogosan, hogy mi még miért ültünk oda kint egy hónapot, hogyha már nem volt terv, nem volt sem ütés, se semmi, kész, vége. Miért ültünk mi kint még egy hónapot? Kérlek szépen azért ültünk mi kint még egy hónapot, mert nem tudtunk hamarabb hazajönni, mert nem volt ki repülőjegy. És azért nem volt repülőjegy, mert nagyon-nagyon nagy zsongás volt a reptereken, és nem kaptunk repülőjegyet. Vagy Frankfurtból Bukarestbe az eredeti repülőjegyünket visszamondták, utána foglaltunk egyet, utána azt is visszamondták, és végül a harmadikat valahogy nagy nehezen, amikor lefoglaltak, akkor úgy is maradt, és sikerült vele hazajönni. Szóval felültünk a nagy gépre, segítettek a wheelchair assistantnál, mindenféle volt, felültünk, minden jó volt, hazajöttünk vele, 8 órát repültünk. Szóval, én is beköszönök, mint a narrátor Máté. Hellóka mindenkinek, aki most nézik ezt a eme csodás videót. Meg szeretnék jegyezni egy-két dolgot a 4. rész videó leforgása alatt, amiket rosszul mondtam. Mert hát voltak dolgok, amiket rosszul mondtam, és ezeknek nagyon nem örvendek, hogy így jött ki. Szóval, még a harmadik részben egy javítani való, amit meg is jegyeztem ott kommentbe, de azért itt is elmondom, hogy nekünk Kanadában nem a vásárlás volt az első célunk, hanem szülinapom alkalmából mondtam, hogy be akartunk menni egy üzletbe, mert kaptunk egy kuponkódot. Most én ezért akartam azt levásárolni, mert aznap volt a szülinapom, de nem azért voltunk izgatottak, mert vásárolni mentünk, hanem mert eleve stresszesek voltunk a műtét miatt, és minden miatt is, ami úgy eleve a terv, tehát ami miatt izgatottak voltunk. A repülőn kicsit ott elsiettem a dolgokat, mielőtt voltak érdekességek. Ugyanúgy hoztak finom kaját, filmet néztünk meg minden, de viszont volt egy nagyon érdekes jelenség éjszaka. Elég sok ember aludt, de én nem tudtam aludni, ezért inkább néztem kifele. Volt egy nagyon érdekes jelenség, az mégpedig az, ide most bevágom, hogy kell elképzelni, de ha a szárnyon balra-hátra nézünk, akkor ott teljesen sötét van. Ha pedig a szárnyon jobbra nézünk, akkor ott már hajnalodik. És nagyon érdekes volt ezt így látni, mert olyan furcsa volt, hogy mögöttünk a sötétségből jövünk ki és megyünk be a világosságba. Ez még itt egy érdekesség, amit megjegyeztem. Ezen kívül észrevehetitek, hogy a csatorna neve, és már nem az, hogy MT Craft, hanem az a rendes neve. Csiszér Máté. És mégpedig ez azért van, mert ugye most már észrevettétek, hogy nem csak játékvideókat vagy gameplay videókat töltök fel, hanem sok más ilyen újval kapcsolatos, meg nem ilyen úgymond IRL videókat vagy blogokat, amiket feltöltök, tehát nem csak gameplay videókat töltök fel, hanem most már egyéb érdekességeket is. Úgyhogy igen, erre a döntésre jutottam, így mindenki meg könnyebb megjegyezni, és így egyszerűbb. Szóval, ja, most folytassuk tovább a videót. ...5000 kilométer, és nagyjából ennyi, amit mondani tudok. A nagy gépről Frankfurtba 13 órát kellett várjunk, ugye most a következő gép az csak este 8-kor jött, mi meg reggel 7-kor érkeztünk el Németországba. De hamar eltelt az is, eltöltöttük, próbáltunk aludni, én nem tudtam, pedig nagyon hullafáradt voltam. De nem sikerült, aztán végül megjött a kicsi gép, hazamentünk vele. Itteni Románia idő szerint éjfélre megérkeztünk, reggel 6-ra érkeztünk haza. Úgy tulajdonképpen az egész alvásomat, vagy az egész délutánt alvással töltöttem. Reptéren ott várt ránk, aki hozott minket Bukarestbe, ő haza is vitt minket, és nagyjából ennyi. Ennyi volt a kanadai vlog. Röviden, töbörem, mert ez nem volt nagyon részletes. Tehát tényleg ez volt így a kanadai vlog összesülítve egy olyan fél órába körülbelül. Még vágás előtt vagyok, úgyhogy még nem tudom, hogy milyen hosszúak lesznek a részek. De vágás előtt vagyok, és nagyjából ennyi. Szóval ez volt a kanadai vlog. Most már, ha minden igaz, akkor visszatértem. Normalizálódnak a videók, minden.
vasárnap Magyarország idő szerint 6-tól, Románia idő szerint 7-től jönnek a videók. És nagyjából ennyi. Én nagyon megköszönöm a figyelmet, hogyha végignézted ezt a sorozatot. Nekem ez a sorozat legyártása egy körülbelül 6 órát vett igénybe. Skripteléssel és felvétellel együtt, úgy, hogy nincs megvágva. Tehát minimum lesz egy olyan 15 óra az egész. Úgyhogy nagyon szépen megköszönöm, hogyha dobsz egy lájkot és feliratkozol. Ha ezeket megtetted, akkor te egy nagyon szerencsés ember vagy. És köszönöm a figyelmet. Érkezik aztán a következő videó, addig is szevasztok!